Sziasztok! A mai részben a szószokról lesz szó szerint, mert hogy chili szósz fog nektek készíteni. Megmutatom az egyik kedvenc chili szószomat, és hát ugye tudjátok, hogy én nagy szószos vagyok, hiszen imádom a szószokat készíteni, keverni, ízesíteni, és hát ugye azt is tudjátok, legalábbis sokan, hiszen rengetegen rendeltek, hogy számos szószt készítek. Most itt van például a legújabb kollekció, amit szintén a Yes Magyarország Kft-vel karöltve készítek el. Ezek például jalapeno szószok, amiben kimondottan ez a jalapeno paprika van, ami nagyon finoman és érzékien csíp, nem túl erős, és a rengeteg fűszerrel, amit hozzáadok, egy igazán ízletes és finom szósz válogatást eredményez. Na de, ha visszatérünk a klasszikus chili szószaimra, ugye számos ismert ember is kipróbálta már, próbára tette magát, és ugye itt van a háztartási verziója, melyben egyébként ugye nem csak próbára tudod tenni magad, hanem még ízesíteni is tudsz vele például barbecue ételeket, vagy éppen csilis kajákat is. Na de, akkor ne is húzzam a szószt, hogyan is kell készíteni otthon mondjuk egy chili szószt. Először is venni kell hozzá chili paprikát. Jelen esetben, amit én fogok használni, most direkt olyat válogattam össze, amit a nagyobb boltokban lehet kapni, van ez a mexikói szárított paprika, ami nagyon kellemes, füstös ízt ad. Az a teendő, hogy felhasználás előtt be kell áztatnunk langyos vízbe. Így. Miután ez megvan, van itt egy kis viri-viri chili, ami szintén egyébként rendkívül zamatos és ízletes chili paprika, őt is beáztatom. Így. Van itt még egy kis habanero, illetve thai chili. Ami a szószunk ízesítését illeti, megmutatom nektek, hogy mivel fogom még tuningolni. Egy kis füstölt fekete bors. Ezt fogom beletenni, vagy beleönteni egy ilyen kis mozsárba. Így. És némi sóval össze fogom törni. Megmutatom itt a kertben, a kísérletező bázisomnál, hogy jelen pillanatban milyen chili terméseim vannak, illetve kísérleteim. Az a lényeg, hogy ezt Amerikából kaptam ezeket a magokat, és most már terméseket is hoznak. Ezt nézzétek. Ez az a típusú paprika, amihez így hozzáérsz, amikor már piros, és a kezetet is kimarja. Ott van. De gyönyörű, ragyás képű. Ez az. Ez brutális. És hát ugye itt is van bőven, nézzétek meg. Annak ellenére, hogy ugye nagy volt a szárazság, azért nem voltam locsolni, hogy megnézzem, hogy milyen. A szósz alapjául egy kis vízet kell használni, és hogyha az arányokat nézzük, akkor 2 deciliter vizet öntök egy edénybe. Ez a 2 deci vízhez hozzáadok egy olyan teáskanálnyi sót. Így. Hozzáadom a összezúzott borsot, durvára zúzott borsot, ez egy evőkanálnyi mennyiség, és akkor most jön a fekete leves, ugyanis fölveszek 2 fekete kesztyűt, és a habanero paprikát, valamint a thai chilit szépen belemorzsolom. Azért elég csak belemorzsolni, mert úgyis péppé lesz főzve, aztán pedig le is lesz turmixolva. Érdemes a szószt nagyobb mennyiségbe készíteni, mert hogy úgy is eláll, és igazából nagyon ízletes és sok mindenhez használható. Érdemes egyébként a szószt fedő alatt főzni, mert hogy ugye azért ez belengi majd a konyhát, és az arra érzékenyeknek azért okozhat egy-két köhintést. Jó, tehát, ez gyilkos. De jó lesz, ma most érzem. Nagyon kellemes illata van. Ugyan a viri-viri chili, akkor ez a füstölt kis paprika is belemegy, akkor belemegy a thai chili, és akkor most jön még egy jó adag paradicsom lé. Így.
Na gyerekek, tehát ha otthon készítetek chili szószt, amit akár még ajándékba is tudtok adni, vesztek legalább 3 deci paradicsomlevet, vesztek többfajta chili paprikát, kimagozzátok, belerakjátok, fölforraljátok körülbelül 2 deci vízzel, adtok hozzá füstölt borsot, összezúzva, vagy egyéb fűszereket, rátok bízom, de alapban én csak füstöltő borsot tennék bele, az kellően a füst miatt egy kellemes aromát ad neki, és sűrítésképpen pedig én dzsemvarást használok, azt megküldjük vele így, ettől lesz kihűlt formában egy picit sűrűbb, mint az átlag, és így fogom, és jól összeforralom. Ez az. Na, hát ahogy mondom, itt most már mindenkit kicsináltam, tehát a lényeg, hogy mindjárt is elkezdem, hogy gyorsan takarjuk le, és így főzzük körülbelül egy 20 percet. Szóval a chili jótékony hatása egyébként nem marad el, sem a fogyasztásakor, sem a készítésénél. Hát íme, így áll most a szósz. Ó, hát nézzétek meg, egyszerűen annyira 20 perc után így besűrűsödik, és elkezd így rotyogni. Nagyon jó. Na de, most jön a végső ízesítés, méghozzá egy késhegynyi fahéj. Így. Ez minden chili szószba egyébként nagyon kellemes, hogyha tesztek bele egy pici fahéjat. Ez még jobban földobja valahogy így a chilinek az ízvilágát. Jó, tehát nem az a lényeg, nem az a szándékom, hogy most ezzel a chili szósszal kinyírjak mindenkit, hanem ez egy olyan alternatív chili szósz, így összepakolva, hogy ez nagyon kellemesen ízesítés fűszerez. Tehát ezt nyugodtan, ezt még így is meg lehet kóstolni, nézzétek. Nem, kellemesen csíp, talán még egy picit jobban is, mint a kellemes, de ez kell. Szóval higítva, ételekbe téve, kimondottan nagyon finom és ízletes. Egyszerűen föltüzeli az embert. Én még kávéba is szoktam rakni, most kipróbáltam, egyébként teljesen jó. Na, presszóba 2 csepp ilyen. Ha a mennyiségeket nézzük, akkor kb. 5 egész jó nagy habanero paprika volt benne egy kis maréknyi thai chili, volt benne ugye 2,5-3 deci paradicsomlé, 2 deciliter víz, 1 tasak dzsemvarázs, körülbelül egy teáskanál só, és 1 evőkanál füstölt törött bors, vagy fekete bors, amit ugye egész volt, de megtörtem, és ezt egy picit sóval kevertem össze. Na, összeforraltuk körülbelül 20 percig, és most jön az, hogy leturmixolom. Akkor jöjjön a szűrés, ugyanis itt van a turmixolt szósz. Benne tesszük szépen egy ilyen szűrőkanálba, vagy szűrőbe, és átpasszírozzuk a kanál segítségével. Ó, ez az. Itt van a tömény nedű, de milyen jó illata van. Szóval az igazán jó szósz, az arról ismerszik meg, hogy már illatával is felkelti a figyelmet, és egyszerűen a szenvedélyünké tud válni. Már csak azért is, mert ugye a chili paprika kapszaicin tartalmaz, és ez a kapszaicin, ez boldogsághormont termel. Na most ezért szoknak annyian rá, mert ezt mindig megjegyzi a test és a lélek, és utána már kívánja az ember a csípős dolgokat. És hasonlóan, mint a sportolás, hogy ha elkezded 1 kilométerrel, utána az 1 már kevés lesz, akkor kell a 2 kilométer, jön a 3-4, és hát ugye így lehet föllépkedni a csípősségi skálán. Persze az is meghatározza, hogy ki mennyire bírja a csípőst, vagy a csípős ízeket, hogy milyen a teste, milyenek a receptorai ugye a nyelven és az agyban, és hát ugye ettől lesz aztán, hogy valaki bírja, valaki nem. Na, miután át van ugye passzírozva, nézzétek meg, hát nem sok minden marad belőle, csupán ennyi. Így, de én ezt sem szoktam ám kidobni, hanem ezt hagyom, hogy megszáradjon, és beleteszem aztán olajba, olívaolajba, és akkor ebből lesz a csilis olaj. Na nézzétek meg, már állagában is milyen krémes, milyen sejmes, milyen fényes, mennyire jól lehet aztán ezt majd adagolni. Na, hol jön a kis bugykos, bele a töltsér, és már tölthetjük is. Ez az.
Tehát az így előállított szósz egyébként meghálálja magát, mondom, mert ezzel a kis dzsemvarázssal azért egy jó ideig el is áll, picit még fog sűrűsödni, és nagyon kellemes, mondom, ízhatást lehet vele így elérni. Szóval hasonlóképpen megy egyébként a szószok kísérletezése is a Yesnél, mert ugye közösen karöltve találjuk ki mindig az újabbnál újabb szószokat. Úgyhogy most ez a chili szósz, ami most ide palacba van töltve, ez az otthoni verziója lehet. Ugye aki ki szeretné próbálni és meg szeretné tapasztalni, hogy mennyi örömet tud adni egy ilyen chili szósz főzés, és hogy az egészségre milyen jótékony hatása van, az készítse el ezt a receptemet is. És ezzel így el is készült, hiszen most már csak egy jó címkét kell ráhelyezzünk, és már el is készült a chili szószunk. Sziasztok!